Röviden összefoglalva annyit jelent a budó, hogy a keleti harcművészetek összefoglaló neve ez. Kezdve a judótól, a karatékon át az összes aikido és így tovább harcművészet összefoglaló neve, jól lehet egyiket sem hívják így. Amit most látnak, az egy káta, egy formagyakorlat, amelyet 3 versenyző mutat be, Adámi István, Bódi István, Borza József, közülük Adámi István 4 danos mester, Borza József 3 danos. Ez a Kyokushin karatéhoz tartozó formagyakorlat. Valamikor a káta, a formagyakorlat még nem volt versenyszám. 1988-ban Bódi azonban már Európa bajnok lett ebben, mert ma már az Európa bajnokságokon is versenyszámként szerepel. Ezt a karate irányzatot, a Kyokushin-kait Oyama alapította. Itt, mint látják, a versenyzők ellenfél nélkül mutatják be tudásukat a gyakorlatok